Hello! Ebben a videóban a subnettingről lesz szó, számolni fogunk egy kicsit. Először venni fogunk egy C-osztályú hálózatot, ez pedig a 192.168.1.0-ás hálózat lesz, per 24-es maszkkal, és ezt fogjuk mi ketté osztani két darab per 25-ös hálózatra. Ez a hálózat igazából nullától tartalmazza 255-ig a számokat az utolsó oktetbe ebben, és nekünk ezt a tartományt kellene ketté osztani. Igazából belegondolunk, ez 0-tól 127-ig, illetve 128-tól 255-ig fogja tartalmazni a hálózatokat. Így az egyik az 192.168.1.0 lesz, a másik pedig 192.168.1.128. Ne felejtsük el, hogy a legelső száma a tartománynak az a hálózat címe, így ez nullától megy lényegében 127-ig, még ez a tartomány megy 128-tól 255-ig. Ez mind a kettő, ez per 25-ös lenne. Ezt még szépen odaírom. Ehhez már egy kicsikét nehezebb, ide írom felé. Jó. Tehát a per 24-esből csináltunk két darab per 25-ös, de ugyanígy őket is tovább oszthatjuk két darab per 26-osra. Mivel ő 0-tól 127-ig tartalmazza a címeket, és ha ezt még ketté osztanánk, akkor lenne egy 0-tól 63-ig, illetve 64-től 127-ig. Tehát az első hálózatunk az lenne, hogy 192.168.1.0 per 26, illetve a következő az 192.168.1.64 per 26. Kicsikét összetorlódtak a számok, így a 24-es felosztottuk két darab per 25-ösre, illetve azokat is tovább tudjuk osztani két darab per 26-osra. A per 26-osokban egyébként 64 darab IP cím van, per 25-ösökben 128 darab, mindjárt még felírom a másikat, ez 192.168.128 per 26, és ez tartalmazza 128-tól 191-ig a számokat, illetve 192.168.1.192 per 26, ami pedig 192-től 255-ig tartalmazza a számokat. Hogy az egyes hálózatok hány darab IP címet tartalmaznak, illetve hanyassával jönnek, erre van egy könnyebb megoldás is. Ha megnézzük a per 26-osnál, 26 darab bit határozza meg a hálózatot, és a fennmaradó 6 darab bitünk lesz a hostoknak fenntartva. Mivel 32 bites az IPv4-es cím, emiatt a 32-ből, hogyha kivonjuk a 26-ot, maradt 6 bitünk a hostoknak. Na most 2-t, hogyha a 6-ra emeljük, 2 a 6-on, az egyenlő 64-jel. Ez a szám fogja azt jelenteni, hogy a hálózatok hanyassával fognak jönni, tehát az 1.0, 1.64, 1.128, 1.192, ezek mind egy újabb hálózatok lesznek. Illetve ez a szám fogja még meghatározni azt is, hogy hány darab IP cím található egy-egy tartományba. Nézzük meg mondjuk, hogy egy per 27-esnél hogyan tudjuk ezt kiszámolni. Jelenlegit én ezt ki is törlöm. És mondjuk írjunk fel egy olyan címet, hogy 10.131.42.0 per 24, és ezt a tartományt fogjuk felosztani per 27-esekre. Tehát ebből csinálunk több per 27-es tartományt. A per 27-nél igazából van 5 bitünk, 32 - 27 az 5, tehát akkor 2-nek az 5. hatványát kell néznünk,
az pedig 32 lesz, tehát ez lesz a számunk, amit mindig be kell szorozgatnunk, hogy a hanyassával jönnek az újabb és újabb hálózatok. Tehát jelen esetben az első hálózat az a 10.161.42.0 per 27, és a következő az a 32-vel több végződő cím lesz, mégpedig a 10.161.42.32 per 27. Ez tartalmaz a 0-tól 31-ig, ez pedig 32-től 63-ig 32 darab címet. Így a rákövetkező az 10.161.42.64 lesz. Per 27-es szintén. Ez tartalmazni fog szintén 32 darab címet, tehát a következő hálózatunk az a .96 lesz. Ugyanígy per 27-esként. Plusz 32-t hozzáadunk, következő 128 lesz. Szintén per 27-essel. És igazából mindegyik 10.131.42 pont a megfelelő szám. Ezeket gyorsan kiegésztem. És így tovább egészen elmehetünk, amíg megkapjuk azt a tartományt, amelyik 255-ig tart. A utolsó egyébként a 10.131.42 és 224 per 27-es lesz, meg 224 plusz 32 az lesz 256, de ez a tartomány fog 224-től 255-ig tartani, és tovább nincs is lehetőség. Erre ez az egyik legegyszerűbb megoldás. Kérdések közt előfordulhat olyan, hogy például a 81.141.73.93 per 28-as tartományt, vagy ezt az IP címet, ezt kioszthatjuk egy hostnak. Igazából minden, ami nem network cím, illetve broadcast cím, az kiosztható. Tehát meg kellene vizsgálni, hogy ez vajon network cím, vagy broadcast cím, akkor nem osztható ki, hogyha nem az, akkor kiosztható cím. A per 28-nál van igazából 4 bitünk. És 2 a negyediken, az 16-tal egyenlő. Tehát kellene keresni egy olyan tartományt, egymás után a tartományok 16-ossával jönnek, és meg kellene keresni azt a 16-os tartományt, amiben ez a szám benne van, a 93-as. Kezdjünk el egy kicsikét számolni. 16 x 5 az 80, akkor lesz egy olyanunk, hogy pont 80, az tartani fog 95-ig, tehát pont ebbe fog beletartozni, a következő már a pont 96-tól menni fog 122-ig. Majdnem. Kicsit rosszul számoltam, azt mondja, hogy 96, az 106, meg 6, 112, az már a következő lesz, akkor 111-ig. Nekünk ez lesz az érdekes, ez a tartomány, és mivel ez a network cím, ez a broadcast cím, emiatt ez egy kiosztható IP cím lesz. Jó, nézzünk egy másik példát. Például 212.1.141.223 per 27-es, ez a cím vajon kiosztható-e? Per 27-esünk van, maradt 5 bitünk, 2 az 5-en, az 32-vel egyenlő, meg kellene keresni azt a tartományt, ami 32 IP címet tartalmaz, és ez a szám beleesik. Igazából azt tudom, hogy a 32-nek többszöröse lesz majd a 224, ami tart majd 255-ig, ezelőtt pedig egész pontosan a 192 lesz, 192 től 223-ig. Nekünk igazából ez a tartomány kell. És hogyha megnézzük, ez pont a broadcast cím ennek a tartománynak, tehát ez nem egy kiosztható IP cím. Kérdések közt van ilyen is egyébként, hogy válasszuk ki, melyik az, ami kiosztható IP cím.
van egy olyan feladatunk, hogy van több router összekötve, és van néhány hálózatunk rajtuk. Ide kell 8 darab IP cím, ide kell 14 darab IP cím, ide pedig 141 darab IP cím. A kérdés pedig az, hogy milyen tartományokat osztanánk ki ide. Hát igazából hol a 8 darab IP címre van szükségünk, 8 darab gépünk van, plusz egy network, plusz egy broadcast, egy olyan hálózatot kellene kiosztani, amiben 8 plusz 2 a 10 darab IP cím belefér. Igazából mi olyanokat tudunk kiosztani, hogy 1, 2, 4, 8, 16, 32, 128, 256, 512, stb. Kettőnek a hatványait, akkora hálózatokat tudunk, amelyik kettőnek a hatványai lesznek. 10 darab IP címünk igazából a 16-osba fog beleesni. 2 a negyediken az 16, 2 a negyediken, így 4 bitre van szükségünk a hostokhoz, és hogyha visszafele számolunk, hogyha nekünk van 32 bitünk, és 4 darab bitre lesz szükségünk a hostok ábrázolásához, akkor egy per 28-as hálózatra van szükségünk. Ugyanúgy 14 darabnál, hogyha ezt elvégezzük ezt a számolást, 14 plusz a Network Broadcast 16 darab címre lesz szükségünk, az igazából pont ebbe belefér. Tehát ez is szintén egy per 28-as lehetne. 141 darab IP cím, plusz 2-t hozzáadok, 143 lesz, az pedig ebbe fog beleesni, ami valójában 2 a 8-onnal egyezik meg, tehát 32-8 az egy per 24-es tartomány lesz. Per 28-nak nézzük meg, hogy néz ki a hálózati maszkja. Mivel van 4 bitünk, és 2 a negyediken az 16, úgy kapjuk meg az utolsó oktetét a network maszknak, az 255.255 pont valami lesz, hogy az utolsó számot úgy tudjuk megkapni, hogyha 256-ból kivonjuk azt a bizonyos számot, ami jelen esetben 16. Az pedig meg fog egyezni 240-nel. Tehát per 28-nak a network maszkja 255, 240. Számoljuk ki mondjuk egy per 26-nak. A per 26-nál van 6 bitünk 32-höz, 2 a hatodikon, az 64 lesz, itt kimaradt a 64, ami 2 a hatodikont jelent. Nekünk a 64-re lesz szükségünk, 256 mínusz 64, az 192-vel egyenlő, tehát nekünk a network maszkunk az 255.255.256 mínusz 64, vagyis 192. Így tudunk visszafele számolni. Ha esetleg a network maskból kellene nekünk a prefix hosszot megállapítani, akkor ugyanezt kell csinálnunk, csak visszafele. 192-nél 256-hoz hány darab címünk van? 64. 2 a hanyadikon 64, hát 2 a hatodikon 64, 32 mínusz 6, megkaptuk, hogy per 26. Az utolsó oktetben már nagyon jól tudunk számolni. Mi van akkor, hogyha a mi IP címünk úgy néz ki, hogy mondjuk 10.1.1.8 per 20. Hát igazából ez azt jelenti, hogy a 20. bitnél van a határa, ami az első 20 bit az, ami a hálózatot meghatároz, és az utolsó 12 bitünk van a hostoknak, de ez a 20. bit, ez a harmadik oktetbe lesz itt valahol. És igazából ugyanúgy számolunk, mint az előző esetben, csak nem 32-höz számolunk, hanem 24-hez, és elfelejtjük, hogy létezik ez az utolsó oktet. Per 20-unk van, akkor a 24-ből kivonjuk a 20-at, maradt 4 bitünk. 2 a negyediken, az 16-tal egyenlő, és a network maszkunk
az úgy fog kinézni, hogy 255.255 pont, utána fog jönni egy szám, ami a 256 mínusz 16 lesz, és a hálózati maszkunk utolsó oktetje az 0 lesz. 256 mínusz 16, az 240. Tehát ebben az esetben a per 20-as hálózatnak a network maszkja úgy néz ki, hogy 255.240.0. Nézzünk egy másik példát, például egy per 18 esetén hogy fog kinézni ez a network mask. Hát tudjuk, hogy az első két oktetünk az 255 lesz, utána kell valamit beírnunk, illetve a vége pont 0 lesz. Hát 18-nál 24-hez hány bitünk van? 6 bitünk van, 2 a hatodikon az egyenlő 64-jel, és ha 256-ból kivonjuk ezt a 64-et, akkor megkapjuk, hogy 192-t kell ide beírnunk. Ugyanígy ez a szám azt is fogja reprezentálni, hogy a harmadik oktetben mi fog jönni. Vagy ugyanúgy, itt a 16 azt fogja jelenteni még, hogy ebbe a harmadik oktetbe hogyan fognak jönni a hálózatok. Például ennél az esetnél maradva, egy picit innen megszüntetem ezeket a számokat. .1.1.8 per 20-as cím, ez benne lesz abba a tartományban, mivel 16-ossával jönnek, harmadik oktetről van szó, emiatt 10.1.0.0 per 20 lesz az első tartományunk, következő tartományunk 10.1.16.0, mivel 16 volt a mi számunk. Következő tartomány 10.1.32.0, és így tovább jönnek 16-ossával a harmadik oktetben a számok. Ez a tartomány, ez 10.1.0.0-tól megy a következő tartománynak a egyel kisebb számáig, ami a 10.1.255, bocsánat, nem. Egy kicsikét már előre szaladtam. 10.1 pont, mivel 16 0 a következő, akkor ez 15.255 lesz ennek a tartománynak a vége. De ugyanúgy ez a per 20-as tartomány megy 10.1.16 0-tól eddig egyel visszább lényegében, ez 10.1.31.255-ig. És így tovább. Ez a tartományunk megy, 32 meg 16, az 42, 48, tehát ez a 10.1.48 lesz a következő, akkor ez 10.1.47.255-ig tart ez a tartomány. Az, hogy hány darab IP cím van ebbe a tartományba, azt viszont úgy kapjuk meg, hogy 32-ből kivonjuk a 20-at, az 12, 2 a 12-en, az 4096 lesz. Tehát 4096 IP címünk van ebben a tartományban. Mi az, amit még esetleg kihagytunk? Igazából még annyit szeretnék megjegyezni, hogy ez a network címe ennek a hálózatnak, ez pedig a broadcast címe ennek a hálózatnak. Minden, ami közötte van, az kiosztható IP cím. És például a 10.1.1.255, ez ebben az esetben kiosztható IP cím. Mert ez a 10.1.0.0 és a 10.1.15.255 között helyezkedik el, tehát ez ilyen network maskkal, per 20-as network mask esetén ez egy kiosztható IP cím. Ki lehet osztani egy hostnak, ez nem egy broadcast cím. Igaz, hogy számunkra úgy tűnik, de hogyha a gép látja ezt a network maskot, látja, hogy per 20-as a network maskunk, vagy a prefix hosszunk, akkor ez egy kiosztható IP cím lesz minden további nélkül. Igazából ennyi lett volna a számolásnak a lényege, így pillanatok alatt ki lehet számolni bármit. A vizsgán érdemes bizonyos nevezetes számokat így megtanulni, főleg 2-nek a hatványait, és minél többet gyakorolni, hogy ezek ilyen csuklóból menjenek, nem érdemes ezen ülni és az időt veszteni, hagyjuk meg a nehezebb kérdések számára. Köszönöm a figyelmet!